Ha megfoglak holnap Egerbe, ha megfoglak, akármikor ma este Fölsőtárkányi vagy, rendőrségre most megyek be. Most megyek be a rendőrségre éjszaka. Most megyek be az őrsre. Te most viccelsz velem, ugye? Bocsánat, uram, elnéző. 10 forintot tudnad? 5000 ember néz. De szeretlek az iskolágon meg. Nem volt megbeszélve, de ha itt van, itt vagy hugom, adjál 10 forintot, te jány. Hát ez nem igaz. Majd a TV2-ben, ha láttak, ott már majd... Ha ideges vagyok, verte meg a gyász, a pacak olyan a bátyámnál, a szív leszakad, gyerekek. Kis túró, Rudi! Szétbaszom a fejedet! Kurva anyád, bazd meg! Annyi pornót néztem az elmúlt időszakban, hogy mielőtt berakom a sluszkulcsot, konkrétan rászoktam köpködni.